Ismét eltelt egy év, a nyár küszöbén járunk, és ezzel együtt elérkezett a nyári féderes kalandok sorozatunk legújabb epizódjának ideje. Ennek okán vagyunk most a parton, Sipos Gábor barátommal és kollégámmal, akivel az elmúlt évek során számos élményt átéltünk és sok-sok tapasztalatot begyűjtöttünk az ország különböző pontjain, különböző vízterületeken. Ezeket a tapasztalatokat, amiket azokon a horgászatokon megszereztünk, sőt, talán mondhatom, hogy komplex stratégiát, amiket fölépítettünk és mi eredményesen használtunk, igyekeztünk úgy átadni nektek, hogy azt ti is sikeresen tudjátok kamatoztatni a nyár hátralevő részében, sőt a legjavában, és hozzánk hasonlóan ti is gyönyörű szép mamúrokat, pontyokat fogjatok. Ezúttal is rengeteg érdekességgel és vadonatúj praktikákkal készültünk, és ha már ebbe igyekeztünk újdonságot vinni, akkor kerestünk egy új vízterületet is a sorozat legújabb részének, ez pedig itt az előttem is látható gyönyörű, tiszta vízű Mátravíz horgásztó, ami Mezőtárkányban található. Ez a vízterület nem teljesen ismeretlen számunkra, ugyanis Tomival néhány héttel ezelőtt már eltöltöttünk itt egy horgásznapot, és úgy gondoltuk, hogy mivel akkor szép halakat sikerült fogni, megér ide visszatérni. Már megszokhattátok, hogy az amurok mellett az eső is folyamatosan követ minket ezeken a nyári féderes kalandokon, és ez idén sem volt másképp. Meghatároztuk a forgatás időpontját, és természetesen arra a napra esőt jósoltak, úgyhogy alébb kell tenni néhány napot ezt a horgászatot. Azonban, mikor ide Füzesabony magasságába értünk az autópályán, leszakadt az ég, és mikor begurultunk ide a tóhoz, akkor pedig jégeső fogadott minket. Munka után, délután érkeztünk ide a tóhoz. A vihar elvonulta után már csak arra volt időnk, hogy azt a csónakot, ami itt található, és egyébként minden horgász rendelkezésére áll, azt igénybe vettünk, és egy szonárral megnéztük a ma meghorgászni kívánt helyeinket. Ez a rész itt egyébként ismeretlen számunkra, ugyanis a múltkor a tó túloldalán horgáztunk, úgyhogy kíváncsiak voltunk, hogy milyen mederviszonyok uralkodnak itt, és milyen jól tettük, hogy ezt megnéztük, ugyanis ez a tó egyébként kavicsbányászás során alakult ki, és olyan komoly mederesések és platók vannak benne, annyira tagolt a meder szerkezete, hogy aki erre nem készül fel és nem nézi ezt meg előre, az nem biztos, hogy eredményesen tud horgászni. Úgyhogy bejöttünk, ezt megnéztük, kiválasztottuk azokat a részeket, amelyek innen meghorgászhatóak, és olyan közepes vízmélységűek, tehát ez a 1,5-2-2,5 méteresen, ugyanis ebben a filmben, mint az előző nyári féderes kalandokban is, elsősorban amúrt szeretnénk fogni, és úgy gondoljuk, hogy ez nem biztos, hogy az 5 méteres víz kedvez ennek a halnak, úgyhogy a gyorsabban melegedő, úgymond platókra alakítottuk ki az etetéseinket. Hogy hogyan? Ezt majd későbbiekben megmutatjuk. A meghorgászott területekről előjáróban annyit, hogy 2 szakaszt választottunk Sipivel. Ő egész pontosan az ott látható dőlőbólya elé horgászik metódtechnikával. Egyébként ez a dőlőbólya nem a mi kedvünkért lett most betéve, hanem ez mindig ott van, mégpedig azért, hogy jelezze az akadósor kezdetét. Én pedig itt a velem szemben látható Nátszigetet horgászom meg, ennek is a jobb sarkát elsősorban, és ahogy látható, ezen sem igazán érdemes túldobni, hiszen gyakorlatilag egy kisebb erdő található mögötte. Elég komoly akadókkal. Tegnap este a szonározás után egyébként teljesen ránk sötétedett már, és csak arra maradt időnk, hogy a felszereléseket előkészítsük, másnap már ezzel sem menjen az idő. Sötétben feküdtünk, és sötétben keltünk, baromi korán csörgött a vekker, de szerettünk volna minél hamarabb kijönni, összepakolni, és belevágni ebbe a nyári féderes kalandba. Tartsatok rá velünk! Itt akasztás után nincs kegyelem, húzni kell, mert különben az akadóba végzi a hal. Ez szépen karikába vágta a botot. Volt az elhúzós kapás előtt 2 ilyen belazítás, amikor már valószínűleg, hogy a kosár mellett úszott a hal és beletúrt, aztán el is húzta a csalit szépen. Mondjuk ezt a rikító narancsárgát, ezt azért megtalálta ebbe a tiszta vízbe gyorsan. Valószínű, hogy az etetésre először a pontyok fognak ideérni. Véletlenül ez is egy kisebb példány lesz, de teljesen mindegy, legalább már hal van a horgon. Tomi, merítesz nekem, drága cimborám? A helyes kis hal. Most már szerintem oda tudom most, hogy húzni. már kihúztad a botom alól és nem akadtál össze vele, egyefene megmerítem. Pedig mindent megtettem. Vettem észre. És meg is van az első pontyod. Szuper, szép halacska. Köszönöm szépen, én átveszem, halásszál csak. Itt van benne a szájába a csali. Szép nagy falat, de meg se kottyant neki. Még bírom kifordítani belőle ezt a horgot. Íme az első hal az idei nyári féderes kalandok sorozatban. Nem nagy, de már a miénk. Mehet is vissza. Ez jó visszaengedési módszer nekem, én nem tudom elejteni a halat. Menjél, potyó! Csali még egyébként teljesen jó, annyi, hogy összehúzom itt ezzel a kis ütközővel, hogy szépen feszesen álljon, a csövet megigazítom. Ez tökéletes, ez még egy pár hal erejéig jó lesz.
Nagy egyébként a csali, de ez az új dártkosár, ez azért hagy helyet neki bőven. Ha a mai nap időrendi sorrendben haladunk, az első lépés az volt, hogy készítettünk mind a ketten egy-egy alapozó etetést. Tomi ezt SPON-ból oldotta meg, de ő majd erről részletesen beszél. Én pedig egy ilyen pellet féder kosár segítségével juttattam be oda a dőlőbójához az alapozó etetést. Az etetőanyag, amit itt ma használok, az 1 kg Haldorado Goldfeder Embutric Carp, 1 kg Haldorado Goldfeder Champion Corn, és ezt öntöttem fel egy üveg Fermentis koncentrét tejsavas mézes pálinkával. A lényeg ennek a keveréknek az elkészítése során az a szakaszosság. Úgy értem, hogy először benedvesítettem az alapetetőanyagot ezzel a folyékony additívvel, kicsit ezt állni hagytam, majd utána vízet is kevertem rá, tömörítettem, és ismét állni hagytam ezt a kaját, hogy minden szemcse megszívja magát. Ez a 10 perc állás, ez pont elég egyébként ahhoz, hogy ezek a kukorica alapú kaják úgy megfelelő állagúak legyenek. Majd utána szétmorzsoltam ezt az összeállt anyagot, majd ráöntöttem a maradék tejsavas koncentrétet, ezzel beállítva a kajának a végleges állagát, végleges nedvességét, és ezt áttörtem rostán. Ezután hozzákevertem ezt a Fermentix additív roppantott magmixet, szintén tejsavas mézes pálinka ízesítésben, szépen elkevertem benne, és ez az etetőanyagom mára. Viszont ugye mondtam, hogy alapozó etetést is ezzel végeztem. Annyit csináltam, hogy kivettem ebből a kajából 3 marékkal, és ahhoz hozzátettem még egy csomag ilyen tejsavas mézes pálinka additívet, hogy az mégis tartalmas legyen és sűrű. Habár én a Tamással ellentétben nem úgy etetek, hogy leteszek sok magot, nagy szemcséket egy helyre, és várom, hogy oda gyűjjenek halak enni. Az én célom az, hogy felkeltsem a halak figyelmét azzal, hogy ez a fehér kajott a víz köz húzza a csíkot, mégis tartalmaz ilyen roppantott magokat, amelyeken azért eljárkál a hal, és én metodozok, tehát sűrűn dobálok. Az a cél, hogy ahogy beír a kosár, a hal azt lekövesse, felkeltse az érdeklődését, és ezt a szép nagy falatot onnan kiharapja a kosárból. Ez a metodozás lényege, bár kicsit másképp, mint azt keresőhorgászatnál szoktuk meg, de a metód az így is metód. Ahogy Sipi is említette, én egy teljesen eltérő stratégiát alkalmaztam az alapozó etetés elkészítéséhez, ez pedig nem más, mint a SPON-bos etetési módszer. Én azt gondolom, hogy egy jó alapozó etetés kialakítása félsiker az amúrhorgászatban. Ugye az amúr egy növényevő hal, ezért minden növényeredetű táplálékot szívesen fogyaszt. Hogyha az élőhelyén megfelelő mennyiségben találhatók ilyen növények, például nád, sás, hínárfélék, moszatok, akkor ezek képezik a fő táplálékát, de ettől függetlenül is mindig rááll a magvas etetésekre. Ennél a horgásztónál is pontosan ez a helyzet, ezért mi is elsősorban az amúrok ízléséhez és a nyári időszak sajátosságaihoz mérten alakítottuk ki az alapozó keverékeink összetételét. Én a SPON segítségével egy nagyobb, tartalmasabb alapozó etetést készítettem. Ennek összetevői a főtt tigrismogyoró mix, Embutric acid változata, tehát a vajsavas, majd ehhez adtam hozzá 2 zacskó Fermentix additív roppantott magmixet, a tejsavas nagyamúr változatból, és végül az egészet fölturbóztam a Fermentix koncentrét tejsavas nagyamúr ízesítésével. Ez a nyári aroma feltette az íre a pontot. Az ezekből összeállított szűk 2,5 kg mennyiségű alapozó keveréket reggel egyszerre betermeltem, és vártam, hogy kifejtsék a hatásukat a meghorgászni kívánt területen. Az alapozás mennyisége az én esetemben azért nem volt ám sok, tehát ezt a kosarat épp hogy bordákig töltöttem, hiszen nekem a távom az olyan 85-90 méter, amit már nem olyan egyszerű azért pontosan megdobni. Bordákig töltöttem, és abból dobtam szerintem egy 20-22 dobás lehetett. Ez bőven elég ahhoz, hogy a környéken lévő halak figyelmét felkeltsem. Én nem akarok többet etetni ennél, hiszen, mint mondtam, nem az a cél, hogy ott egyen a hal, hanem csak, hogy ott legyen. Most dobtam be a botot, véletlenül telibe trafáltam a bóját. 1 perc múlva elcsavarta a hal. Valószínűleg ez is egy olyan pont lesz, mint az előző. Sipi, akkor hozom neked megint a kismerítőt, az elég lesz, ugye? Köszönöm, aranyszíved van, Tomi. De akkor meg is meríthetnéd.
Feltámadt a szél reggelhez képest. Nem mondom, hogy kellemetlen az idő, mert jobb, mintha esne, csak rontja egy picit a pontosságot, amire pedig nagy hangsúlyt fektettem a mai horgászat során. De majd meglátjuk, hogy ez hogy befolyásolja a halak kapókedvét. Egyőre a pontyok azok eszegetnek. Ha ez ugyan ponty lesz, mert még nem láttam, de hát mi lenne más? De most egész szépen jön ki, nem oldalazott annyira, mint az első. Igen, most itt most ellenáll egy picit. Na, milyen hal lesz ez? Én biztosra vettem volna, hogy pontyot benne, de most itt nem akar jönni. Te, ez amúr, Tomi? Azt a mindent, és nem is kicsi. Képes volt az első amúrt megakasztani? Na most lesz egy köröm az új merítőért. Még meg is szaladgáltatsz itt a parton. Látod, hogy nem bíztál bennem. Mondjuk biztosra vettem, hogy ponty. De szeretek így tévedni. Remélem jól akadt a horog, oda néz. De szép hal. Jaj, gyere kifelé. Most csak ide, és alácsapom neki. Na, Tomi, rajtad a világszám, ez az. Benne van, Sipi, benne van. Megvan. Mutasd. Na ezt azért kiemelni is egy jó mutatvány lesz. De szép hal. Hát elégedett vagyok magunkkal, Tomi. Neki. Elsősorban magammal, de te is ügyes voltál. Hát értük, jöttünk, vágy, megvan. Már nem volt hiába. De szép. Hogy tudta egy perc alatt kirágni ebből a dárkosárból a csalit? Nagyon tetszhetett neki. Jól oldódott a kajád. Aha. Szépen balanszírozott csali, meg fölbillent egyből. Ott van a szájában. Ezért jó nagy falatot kapott be. Az igen. Hát jól akadt a horog, de azért itt csak egy vékony hús tartja. Na jaj, várj egy picit. Kijött, így van. Kicsit már összekuszált itt a hajszál előkét, meg a tigris mogyoró már oda van, de a popát még itt van. Adjunk neki egy kis vizet, ezért ekkora halakra már vigyázni kell a parton. Igen, elkér itt a nagy és mély matrac, meg jó vastag Igen. A matrac rész jó puha, ezen nem tudja magát összenyomni. Na Sipikém, ez már 4 kezes amúr. De szép hal. De örülök neki. Gyönyörű, egészséges példány ráadásul. Csodálatos. Hát értük, jöttünk ide. Az biztos. Tiszta vízben milyen gyönyörű színe van a halnak. Szívem szerint adnék neki egy csókot. Hát mi tart vissza? De inkább nem. Ennek a halnak is azért lefertőtleníteni szeret. Látszik, hogy meg volt már fogva néhányszor, de hát lefertőtlenítjük ezt is. Az a matraccal biztonságosan lehet itt szállítani. Ő már megérdemli, hogy lehassaljak ide hozzá. Na gyere te! Szedd össze. Elhúzott. A Fermentix etetőanyagcsalád tulajdonképpen a Haldorado teljesavas paletta alapját képezi. Sok évvel ezelőtt kezdődött ezeknek a fejlesztése, és nyugodtan mondhatom, hogy sikertörténete. Ennek alapjára épülve már számos új csali, adalékanyag, illetve különböző nyári etetőanyag került forgalomba, azonban a folyamatos fejlesztés nem állhat meg. Ennek eredményeképpen szeretném most bemutatni ebben a filmben a 2 legújabb adalékanyagot, amelyek közül az egyik az itt látható roppantott magmix. Ez az újdonság egy tökéletesre érlelt, fermentált vegyes magkeverék, melynek szemcséi közepesen durvára lettek zúzva, roppantva. Ezek az adalékok alapvetően azt a célt szolgálják, hogy bármelyik hagyományos vagy éppen eresztetett anyagot még jobbá, még tartalmasabbá, még csábítóbbá tegyék. Tapasztalataink szerint a roppantott magmix kifejezetten a nyári, felmelegedett vizekben hatásos, legyen szó célzott amúrhorgászatról, de a ponty szívesen fogyasztja, és egyértelműen a sikerének a titka a tejsav. Egyértelmű célunk volt ennek az adalékanyagnak a megalkotása során, hogy ne egészen magvakat kínáljunk fel a halaknak, hanem roppantott formában tegyük meg ezt. Ugyanis ettől sokkal kevésbé telnek el a halak, annak ellenére, hogy még a termetes pontyokat, amurokat is leköti. Továbbá nem korlátoztuk be a teljesavas magvak felhasználhatóságát a pelletféderkosárra vagy a spombra, ugyanis ez a roppantott magmix akár metód etetanyagba keverve is könnyedén felhasználható. Az alapot minden esetben egységesen teljesavas kukorica, illetve búzaszemek, pontosabban darabkák képezik, melyhez tökéletes kiegészítő a sárga és vörösköles, valamint a bükkönymag. A roppantott magmix a Fermentix palettán megtalálható 6 ízben kerül forgalomba, ez a teljesavas betainos, mézes pálinka, nagy amúr, teljesavas ananász, FX1 és a teljesavas nagyponty. A Fermentix additíveknek úgy lett optimalizálva a kiszerelése, hogy pontosan egy zacskó etetőanyaghoz elegendő, legyen szó Fermentix kajáról, vagy akár natur etetőanyagról, amelyet ezzel lehet nyáriasítani, teljesavasítani.
Nem fogjátok elhinni, de itt eléggé fölpörögtek az események. Nemrég azt mondtuk, hogy direkt módosítottuk, újra terveztük a horgásztúra időpontját, hogy elkerüljük az esőt, és most mégis egyszer csak megdörrent az ég. Aztán mit ad Isten, elkezdett esni az eső. Azért is van rajtam már az esőkabát. Gyorsan itt összetucoltunk, kicsit összepakoltunk magunk körül a dolgokat, hogy ne ázzon el. És gyakorlatilag egy 10 percet zuhogott az eső. Most jött egy kis szünet, kevésbé esik, és ismét jött egy nagyon-nagyon intenzív velőteljes kapásom. Mint már mondtam a Meteorcsuli 11. részében, ne higgyetek a meteorológusoknak. Na, biztos. Az időjárás az soha nem fog hozzánk alkalmazkodni. Nagyon szépen lassan úszik, nem rázza a fejét, nem ugrabugrál. Egyelőre azt nem kockáztatnám meg, hogy milyen hal van a horgon, egyre jobban esik. Ezeket a nyári féderes kalandokat soha nem ússzuk meg eső nélkül. Nagy merítőt hoztam, Tomi? Szerintem jól tetted. Szépen csendbe bekúztak ide ezek az esőfelhő. Na, itt a part előtt hogy megélénkült. Na, ott burványlik már. Szerintem valószínűleg ez is ponty lesz. Na. Ez ponty? Igen. Itt jön. Most lesz jó. Na gyere szépen, Pajti. Meg vagyunk. Bravo! Ahogy az szóba került, két különleges adalékújdonsággal bővítettük a Fermentix palettát a 2020-as évben. Ezek közül Sipi az imént már részletesen bemutatta a Fermentix additív tejsavas roppantott magmix családot, és íme itt van előttem a másik nyári bomba újdonságunk, a Fermentix Concentrate aromák csoportja. Hogy egész pontosak legyünk, nem is az aroma a legmegfelelőbb szó, hanem inkább a nevéből is eredő koncentrátum, hiszen annyira tömények és tartalmasak. Ezek a folyadékok tulajdonképpen az erjesztett, fermentált etetőanyagkeverékeink lelkét, eszenciáját jelentik. Ez az újdonság egy speciális fermentációval előállított, jellegzetesen savanyú karakterű folyadék, amely gazdag szénhidrátokban, valamint magas biológiai értékkel, aktivitással rendelkező fehérjéket is tartalmaz. Emellett jelentős ásványi anyag és vitaminforrásként is szolgál a halak számára. Ahogy a Fermentix család többi tagja, ez a különlegesség is tejsavas alapra épül, alacsony pH érték megőrzése érdekében, valamint azért, hogy ezek az ásványi anyagok és vitaminok megfelelően oldott formában legyenek jelen a folyadékban. Mindezek mellett bővelkedik peptidekben, aminosavakban és aminosókban is. Ezen összetevők mesterien összehangolt keverékének köszönhető az, hogy a halak értékes táplálékforrásként azonosítanak gyakorlatilag bármilyen csalogatóanyagot, amit ezekkel a koncentrátumokkal kezelünk. Mikor érdemes használni őket? Ezeket a folyadékokat egyértelműen a hagyományos etetőanyagok nyári formába hozatalához ajánljuk, ugyanis ezekkel bekeverve bármilyen etetőanyag a legjobb, legfrissebb, leghatékonyabb erjesztett hatást kelti, amelyet imádnak a pontyok, és nem utolsó sorban az amurok. Tapasztalataink szerint a már felmelegedő, éppen 16 fok feletti vizekben is érdemes alkalmazni, viszont ahogy a vizek hőmérséklete egyre magasabb Celsius értéket mutat, úgy válik ez a koncentrátum is igazi érték ki az etetőanyagban, tehát tulajdonképpen a nyári időszakban csúcsosodik ki leginkább a hatásfoka. Ahogy az a palettánkon megszokottá vált, az összes korábbi Fermentix etetőanyag mellé kínálunk fogós koncentrét adalékot, ez jelenleg 6 ízesítést jelent, a tejsavas nagyamúr, FX1, ananász, nagyponty, a klasszikus betainos, és végül a mézes pálinka. És még egy fontos apróság, amiről semmiféleképpen ne feledkezzetek meg, ezt az adalékot használat előtt jó alaposan fel kell rázni, ugyanis, mint ahogy például itt is látható, az aljára leülepedtek ezek a tartalmas száraz összetevők, amik jelen vannak a folyadékban. Mindenféleképpen ezeket el kell vegyíteni, és így hozzáadni az ízesíteni, tuningolni kívánt csalogatóanyaghoz. Na nézd meg, Sipi, milyen szép formás töves. Nagyon egészséges, szép példány. Hú. Hopp, közben kapásom van, vigyázz rá, létszik! Jó, jó. Ez is megvan. Hú. Úgy néz ki, hogy ez a fárasztás igénybe fog venni egy pár percet, úgyhogy közben Sipi beletette a mérlegelőbe a halat és beleteszi a vízbe, ne legyen a levegőn. Próbálunk vigyázni rájuk.
Beérett az etetés. Igen. Nagyon úgy néz ki. Ez is pontosan onnan jött a nád elől, ahol berepültek a szpombok. Ez amúr lesz. De még micsoda amúr! Lehetett is egyébként sejteni, mert másképpen küzdött, mint a ponty. Brutál módon kilőtte magát. Azt a betyárját neki, milyen szép hal. Jövök már. Talán elkészült az erejével. Ezt csak hiszed. Hoppá! Olyaj. A sipi! Na hát még engem is lefröcskön néznek. Hú! Azt a micsoda amúr! Szerintem ez simán ki fog lógni belőle. Nézd meg, mit mondtam? Hogy kilóg a farka. Azt a mindenit. Szép hal, szép hal. Sipi! Na, hát ez igen, dupla. Beindult a buli! Hát ezt nézzétek meg! Mindkét botom elsült, 10 percen belül ez a két gyönyörűség. Szép formás tőponty, és ez a hatalmas amúr. Milyen érdekes, hogy általában az amúr elveri a pontyot az etetésről, mi? Hát Ez nem úgy tűnt, hogy ez itt, most nem. mondjuk azonos súlycsoportban vannak majdnem, úgyhogy... Hát azért nem. Itt az amúr szerintem el tudta volna verni, ha akarta volna, de úgy néz ki, hogy most megfértek. Jutott kaja mindkettőnek. Minden esetre a stratégia, amit kitaláltam, az biztos, hogy működik. Bőven 20 kilós súly a matracban. Bőven több. Megpróbálom itt a csücsöknél. Gyere, Potyinger, először te. Szevasz. És akkor ez a gyönyörű nagy amúr. Gyere, barátocskám. Csoda szép hal. Ami a kosárban használt keverékeket illeti, fontos tisztázni azt, hogy miért nem a kész, komplett, előre bekevert Fermentix etetőanyagokkal horgászunk ezen a napon. Most ez azért van, mert azon az előzetes horgászaton, amikor egy napot itt töltöttünk Sipivel, egyértelműen megtapasztaltuk azt, hogy a halak lényegesen jobban reagáltak azokra az etetőanyagokra, amik nem voltak annyira erőteljesen tejsavas jellegűek. Ennek okán a nyárias, savanykás karakter a Fermentix additív roppantott magmixek és Fermentix koncentrét adalékoknak köszönhetően van jelen az etetőanyagokban, amik ugye alapvetően nem fermentáltak, de tökéletesek a nyári amúr horgászathoz. Az én keverékem egy naturális alapra épülő, kifejezetten amúros összeállítás, amiben a régi, nagymúltra visszatekintő amúr-lamúr etetőanyag kellemes, lucernás illata és íze tökéletes egyveleget alkot a tejsavas nagyamúr, savanykás, fokhagymás zöld fűszeres karakterével. A kaja elkészítése egészen egyszerű. Elsőként az amúr-lamúr etetőanyaghoz egy kis vizet és némi Fermentix koncentrét tejsavas nagyamúr adalékot adtam, ez kb. A 3/4 flakont jelenti. Ezt jó alaposan összekevertem, és miután elérte a megfelelő nedvességi állapotot, hozzáadtam a roppantott magmixet, amely ugye szintén tejsavas nagyamúr ízesítés, és végül, hogy fokozzam a keverék beltartalmát, hozzáadtam az alapozó etetéshez is használt főtt tigris mogyoró mixet az embutric acidos változatból. Ebből bő 2 marékkal tettem az etetőanyaghoz. Ezek a nagyméretű, darabos összetevők tökéletesen ki tudnak oldódni a pelletféder kosár 3 nagy bordája közül, és apropó, ha már oldódás, érdemes megemlíteni, hogy az amúr-lamúr etetőanyag alapját ugye ez a finomra őrölt lucerna képezi. Ez annyira egységes és homogén, hogy tökéletesen bont, nagyon szépen oldódik, és úgy is eléri a jó állagot a kaja, hogy nem rostáltuk le. Kevés olyan etetőanyag van, aminél azt mondom, hogy nem szükséges rostálni, de ez mindenképpen az. Valami, mintha húznál. Megvan. Nagyon bátortalan kapása volt, de megakadt, és nem tűnik rossz halnak, ez sem. Olyan, mintha egy nagy cipőt húznék ki a vízből, nincs ellenállás, csak érzem, hogy nagy súly, ami jön. De hát majd magához tér ez itt kinn a szélébe. Mert azért a 420-as lonkász az azért meghajlik alatta, de nagyon fárasztani nem kell. Nyugodt halacska. A bot megteszi a dolgát. Féket azért már meglazítottam, biztosan biztos.
Íme egy újabb szép torpedó a Mátra vízhorgásztóból. Tulajdonképpen az én keverékem, amit kosárba teszek, semmiben nem különbözik attól, mint amivel etettem. Tehát Embutricard, Champion Corn, egy zacskó roppantott magmiz tejsavas mézes pálinka, és egy üveg Fermentix Concentrate mézes pálinka van ebbe benne. Viszont amivel ellentétben én ezt az egyveleget átrostáltam azért, mert a metódhorgászatnál a kaja homogenitása mindennél fontosabb, azért, mert itt kulcsfontosságú, hogy az etetőkosárból egyenletesen oldódjon ki az etetőanyag. Éppen újat akartam dobni 420-as botommal, már majdnem kihúztam ide a végszeléket, mikor másikat közben elhúzta, úgyhogy ezt csak ide ilyen szépen ledobtam. De ez majdnem elvitte a botomat közbe. A dobókesztyű is már rajtam, mert mondom, akkor be is dobom, nem volt rá időm. Elég gyorsan kiért egyébként, lehet, hogy ez is amúr lesz. Megmerném kockáztatni. Hát ez a nagy merítő fog kelleni. Amúr. Annyira változékony idő van ma, ez a eső után jött ilyen füllet meleg, most kicsit feltámadt vissza a szél, épp hogy csak borzolja a vizet, de látszólag a halakat ez nem zavarja. Az úgy látom, ez is visszahozta szépen ezt a narancssárga pop-upot. Vissza, hát spórol nekünk, ez még egy dobásra jó lesz. Felhúzom a fejét és megpróbálom belehúzni. Úgy nézem ez én is, nem hogy... kis hal. Nem. Mindenféleképpen szép amúgy. Gyere. Benne van! Ez az! Ó, Antoni. Ez szökött volna, de nem tudott. Hát Sipi azért ez is igen jó húsban van, meg méretben is. Ezért kell a nagy méretű merítőszák, meg a nagy ponymatrac. És így már beletérlek ide az esőbe most, hogy eláztunk. Nézzek, parádéssal jól akadt ez egyébként. Nem sok tartotta azért. Néhányat fordul, lehet el is ment volna. Visszahozta a csalit nekem. Ezt vissza is dobhatod ugyanígy akár. Vissza is fogom. Egy újabb 10 fölötti amúra matracon. Egy fotó erejéig, aztán megy is vissza. Hát jobban alakul ez a nap, mint ahogy vártuk. Na gyere! Szép vagy! Térjünk rá a csalik témakörére, hiszen ez is meghatározó része a mai horgászatunknak. A Haldorado Tornado Wafter termékcsalád gyakorlatilag minden 2020-as újdonságunk közül kiemelkedik nagyfokú attraktivitásával és különleges megjelenésével. Nagyon nagy öröm számunkra, hogy már a megjelenése után az év legelején rengetegen szavaztak bizalmat neki, annak pedig még jobban, hogy a csalik rendre beváltották a hozzájuk fűzött reményeket, hiszen fantasztikus fogásokhoz segítették hozzá a horgászokat. Nem meglepő, hogy sokakat inspirálnak a csalikban rejlő további lehetőségek, így újabb ötletek születnek meg. Nincs ez másképp nálunk sem, hiszen a háttérben folyamatosan zajlanak a különféle tesztek, csalipróbák, sőt, egyes prototípusok már most annyira meggyőzőek, hogy lassan körvonalazódik és véglegesítjük a Haldorado termékek 2021-es újdonságainak sorát. Ezek közül nagyon büszkén mutatom most be a Tornado Pop-Up XL Mangót. Igen, jól gondoljátok, ez egy vadonatúj csali család előhírnöke, ráadásul egyben egy teljesen új tornádó íz. Amit róla elsősorban tudni érdemes, hogy nagyobb méretben fog forgalomba kerülni, mint a korábbi Tornado Wafter, illetve eltérő lesz a működése is. Míg az utóbbi egy mérsékelt felhajtóerővel rendelkező kikönnyített ponyfalat, a Tornado Pop-Up egy igazán nagy felhajtóerejű csali. Ennél fogva tökéletesen használható önmagában megemeltelők és felkínáláshoz, vagy gyakoribb esetben például más csalikkal kombinálva balanszírozáshoz, lebegtetéshez, mint ahogy mi is tesszük ezen a horgászaton. Fontos különbség az is, hogy ez a csali nem füstöl, nem áraszt magából felhőt, attraktivitása azonban egyáltalán nem marad el a sikeres elődétől. Sőt, ez a csali nagyon látványos, fluónarancssárga színt kapott, és emellett elképesztően élénk, intenzív gyümölcsaromát. A mangós változat esetében, hogyha letekerem a doboz tetejét és beleszagolok, szinte harapni lehet az érett, szamatos gyümölcsillatot. Hozzátenném,
hogy sok csali ott vérzik el, hogy a kezdetben erőteljes aromája a vízbe érkezés után viszonylag hamar eltűnik, és a csali közel sem lesz már annyira csábító, mint ahogy feltételezzük róla. Nos, a Tornado Pop-Up XL esetében emiatt garantáltan nem kell aggódni, mert a csali vízben töltött órákkal később is épp olyan aromás és fogós marad, mint amikor bedobtuk. Ezt jól példázza egy történet, amit az előzetes horgászat során tapasztaltunk Sipivel, amikor itt voltunk. Ugyanis volt egy beszakadt szerelékünk. Sajnos akadóba rongyolt a hal, és nem tudtuk onnan kivenni. És beszakadt az egész. Aztán órákkal később, mint az Isten, Sipi beleakadt ebbe a szerelékbe. Ugyanúgy ott volt rajta a kosár, a fölcsalizott előke, tehát minden. És nagyon durva volt, hogy fél napot bent töltött ez a csali, megszagoltuk, és még mindig ugyanúgy érezni lehetett a finom mangó illatot. És a legdurvább poén az egészben, hogy Sipinek nem volt kedve, vagy lusta volt újra csalizni, úgyhogy leakasztotta ezt a visszamentett előkét, föltette a botján lévő végszerelékre, bedobta, és fogott vele halat. Említést érdemel az is, hogy ennek a csalinak lényegesen masszívabb, strapabíróbb az állaga, és nem puhul fel, egyáltalán nem válik kocsonyással a felszíne, mint a wafternek. Ezen tulajdonságainál fogva tökéletesen alkalmas a kivárós, szelektív nagyhalas horgászatokhoz, ahol nem a mennyiség, hanem a méret növelése a cél. Nekünk is ez volt az elsődleges célunk, ezért mind a ketten olyan viszonylag nagyméretű csali kombinációkat használtunk, amivel ezt el tudtuk érni. Ez gyakorlatban tigris mogyorószálak és a mangós pop-up összefűzését jelenti. Itt a tigris mogyorókat minden esetben tovább aromásítottuk, ízesítettük, ugye ezek natur tigris mogyorok voltak, és a Fermentix koncentrét adalékokkal szépen fölöntöttük a szemeket. Itt például ez a zöld színű, a tejsavas nagyamúr változat, Sipinél a tejsavas mézes pálinkás, ami a legjobban passzolt az etetőanyagához, ez vált be neki legjobban. Nekem pedig itt a középen látható piros színű tejsavas nagyponty adta a halakat. Megyek! Clips! Tomi, ez mi volt? Ez nagyon durván elszaladt vele. Tomi, nem voltam benne biztos, hogy ezt megúszod ébbőrrel ezt a kalandot, azt hittem vízbe gyalogolsz. Ebben én sem voltam biztos. Egyrészt a kapás is olyan elképesztő erejű volt, hogy szinte azonnal elérte a kiakasztott klipszet, viszont amikor ráemeltem a botra, mert ugye bevágásról szó se lehetett, hiszen hova, annyira feszítette a zsinort, hogy egyszerűen az ujjam nem fért hozzá, hogy kiakasztam a klipszet. Láttam, hogy kapirgált az orsod, de ez meg lett. Konkrétan húzta a kezemet, meg hát engem is a víz. Csak figyelj, mert megy oda ki a partra, tudja, hogy merre kell menni. Igen, mint hogyha elő lenne írva neki, hogy arra van a kifele. Próbálom húzni, minél határozottabban kormányozni erre az én irányomba és kifelé, még mielőtt túlságosan elkezdene oldalazni, és arra parti bokorsor felé venni az irányt. Kifejezetten jó súly van, jó súlyt lehet érezni a zsinór végén. Semmi kis fejrázás, kis beleütögetés nem volt ez idáig. Hát ez masszív fal lesz, ez a kapásából is. Kapásából is látható volt. Hozom a merítőt, Tomi, megelőlegezem a nagyot. Szerintem jól teszed, legalább nem mész egy fölösleges körre, mint én az előbb a haladdal. De piszok jó erőben van ez a hal. Nagyon nehezen akarja adni a távolságot. Ezeknek a bányatavi halaknak mindig jellemzője ez, hogy nagyon-nagyon jó kondícióban vannak. De látnám már mekkora hal. Nagyon szeretném már én is, hidd el. De nem jár már messze egyébként. Ebben még van erő. És hozzátenném, hogy nem laza féket húz ilyen ütemben. Kösz! A hínálmetszés megvolt, azzal nincs gond. Ez egy nagy ponty! Nagy ponty! De szép hal! Láttad, mekkora feje volt? Ez nagy tükrös, ha jól látom. Izgalomba jöttem, már regeti a buborékokat. Ezt meg kell fognunk! Ó, de gyönyörű hal. Tudod húzni? Igen. Most meg lesz. Még visszatör egyet. Figyelj, Sipi! Messze van még, messze van még.
Ez az! Van! Azt, Tami! Sipi! Nem bírom egyedül, Tami, segíts! Kifárasztani könnyű, hát odavinni. Az a nem semmi. Figyelj egy kicsit! Ezt nézd meg, Sipi! Jó Ez ég. nem csak hosszába, hanem szinte Milyen- pocakba, szélességbe milyen is kitölti. vastag. Mindjárt nyakon öntelek. Azt érdemelnéd egy ilyen hal után, te. Bánja a fene egy ilyen hal után. Itt van még a csalim a szájába. Nagyon stabilan beakadt neki a mugga. Egy ízesített tigrismogyoró és a Pop-Up Tornado XL mangós csali. Na és persze a jó öreg pelletféder kosár. Ám hibázik. Elképesztően jó súlyban van ez a ponty. Hihetetlenül örülök neki. Hát ennek én is örülök, Tomi. Hogy te örülsz, de most tényleg örülök, ez gyönyörű. Egy tipikusan amúros helyről, amúros kajával. Mégis ez a ponty találta meg elsőként. Ez a gyönyörű, nagy, öreg, tükrös. Ezzel az evezővel ezért hajtottam szépen. Volt neki mivel. De szép. Fú, ezt egy picit most már le kell tennem, mert hihetetlen súlya van. Csodálatos hal. Tomi, egy ilyen betonvasdarabot idehoztam, mert ezt ketten kell fogjuk. Jó az ötlet biztos. volt, mert itt könnyebb lesz tartani. Jó. Na nyomjuk. Ongombot nyom meg. Ennyi lesz. Te látod, Tomi? Sipi, úristen! Mennyi? Ez akárhogy nézem, 18. Mennyi? ez, barátom, 20 kg, 30, Azt, a te legnagyobb halunk eddig. ott volt az előbb 20-36-nál át. Nyári féderes kalandok legnagyobb Hát hala. figyelj, 20 kg, 5, mondjuk szerintem 2 között akkor 20 kg 10 dekának. Tomi. Jézusom, Hát azért ezt nem gondoltam valamikor felkeltünk reggel. ezt én sem. Barátom, a sorozat eddigi legnagyobb hala. Gratulálok! Nagyon köszönöm. Ez igen. Bejöttünk ide a vízbe, itt a szép bokor háttér előtt csináltunk néhány szép felvételt erről a halról. Gyönyörű nagy öreg pontyról. Ahogy látjátok, már csuron víz vagyok, jó alaposan összefröcskölt, de megérte. Megérte, hiszen így készülnek el a legszebb, legméltóbb felvételek erről a gyönyörű tükörpontyról, ami egyben az egyéni tükrös rekordom is lett. Nem fogtam még 20 kg fölötti tükörpontyot, de íme, ma ez is eljött. Hihetetlen boldog vagyok. Gyorsan lefertőtlenítem ezt a szépséget, aztán engedem útjára. Köszönöm szépen az élményt. Szabadon. A felszerelés, amivel itt ma horgászom, az egy Bideomet Team Feeder Mastercard Pro 420-as Longcast bot, valamint egy ugyanilyen bot 390-esbe. Az orsó az szintén Longcast, a rövidebb boton 4005-ös van fönn, a hosszabb boton pedig egy 5005-ös méretű orsó. Mind a kettőre 0,22 mm vastag Bideomet Team Feeder szuperszenzitív zsinór lett tekerve, valamint dobóelőkének Haldorado Brax Longcastot használtunk 0,20 mm vastagságban. Erre került felhelyezésre az én esetemben egy Haldorado Dart kosár 55 g-os változatban és XL méretben. Azért használom ezt a metódkosarat itt, mert nagyon jó támponton van ugye ott az a bója, amit meghorgászok, azt pontosan meg is etettem, és ezzel a kosárral hajszálpontosan meg is tudom dobni, még viharos erejű oldalszélben is. Valamint nagy előnye ennek a kosárnak, hogy különleges bordázata miatt akár a nagyméretű csali kombinációk is elférnek benne, és úgy kínálhatók fel, hogy nem eshet be a horog a bordák közé. A kosár fölött egy gumiötköző található, alatta a már jól bevált Guru Speedbead. A horogelőke az 0,14 mm-es Haldorado Brax Pro, és erre van kötve egy Gardner Covert Dark Mugga típusú horog, 6-os méretben. Mint az látható, ez nagyon szép precízen van megkötve, ez arról árulkodik, hogy ezt Tomi készítette.
Megint esőkabátban vagyok, mert picit esett az eső. De hát ezt már megszoktuk. Egy jó kapás jelentkezett, ami iszonyatos erővel indult az akadó felé. Hát ezt ki tudom onnan fordítani, az kisebb csoda lesz. Ők a Tomi most rádob. Kösz Tomi, ez segített. Próbálom tartani, de brutál módon húzott. De jó lenne, ha befele menne a víz felé. Ez marha érdekes. Annyira azért nem megy ez a hal. Na nézzük. Ez húzott ennyire ez a hal. Vitam jó erőbe lehetett. Itt a dártkosárból kiszedte ezt a szép nagy csalit. Kiszedte, de milyen mélyre nyelte. Nagyon meggondoltam ezt a halat, de hát azért van ám súlya. Szép kis golyópontja, amilyen hosszú, olyan széles. Nagyon ment. Nagyon ment a kis vagány. Itt azt gondolom, hogy mindenféleképpen indokolt volt a longcast felszerelések ereje, hiszen viszonylag nagy távolságot kellett azért megdobni mind a kettőnknek, és nem utolsó sorban az itteni halak erejével is meg kellett birkózni a felszerelésnek. Ugyanazokat a 420-as, illetve 390-es hosszúságú Longcast Mastercard Pro botokat használtam én is, mint amiket Sipi is említett, viszont én mind a kettőre egységesen 5500-as Longcast LCR sorsókat tettem. Az orsók dobjaira azonosan 22-es szuperszenzitív zsinór került 20-as Borax Longcast fonott dobóelőkével, és ami a leglényegesebb különbség a kettőnk által használt felszerelésben, az a végszerelék. Az én stratégiám a pelletféder kosaras technikára épül, ezért egy 35 g-os ilyen pelletféder kosarat fűztem föl a fonott zsinórra. Ezt fölül egy korda Sinkers ütközteti meg, illetve a másik fontos feladata, hogy elsüllyeszti a kosár fölött a fonott zsinort. Az összeállítás másik végén egy Guru Speedbeat gyorskapocs, majd ebbe csatlakozik a 12 cm hosszúságú 14-es Brax Pro erőke zsinórból kötött fonott horogelőkénk. Maga a horog az egy 6-os méretű Garner Cover Dark mugga, amire pluszban még került egy ilyen szilikoncsövecske is, ami optimalizálja a hajszelelőke pozícióját. Én egyébként szinte minden esetben inkább a nyeletőfékes orsókat részesítem előnyben az ilyen kivárós, nagyhalas pecák során. Mint ahogy ti is láthattátok, amikor sikerült azt a szép pontyot fognom, ott volt éppen a matracon, akasztottuk volna ki a horgot, mikor egy másik kapásra lettem figyelmes, a hal már javába görbítette a spiccet, és húzta lefele a zsinort a dobról, amit a bekapcsolt nyeletőféknek köszönhetően tudott megtenni, így nem vitte el a botomat. A legjobb pillanatban érkezett egy újabb kapásom, ugyanis pont velem szemközt egy gyönyörű szivárvány látható itt az eső után. Ebben a panorámában aztán különösen öröm halat fogni. Mondjuk egyelőre még csak fárasztani, de reméljük, hogy meg tudjuk mutatni az újabb halat is. Itt van, már nem sokkal előttünk. Mindjárt kiér. Eléggé föltámadt a szél, talán halljátok is, hogy sűvít a vékony zsinóron. Hát a mai napon minden időjárásból jut nekünk. Napsütés, meleg, zápor, zivatar, szél. Ja igen, a jégesőt ki ne felejtsem. Az előbb egy pillanatra láttuk itt, ez egy gyönyörű szép ponty. Azt mondtam, hogy az előbb egy pillanatra láttuk, de most megmutatta magát. Gyönyörű nagy tőponynak tűnik. Szép, de szép van. Bele tudom húzni. Megvan! Ez is a miénk. A jó kis pelletféder kosár most se hibázott. Tökéletesen akadt neki a horog. Na meg persze a csali. Gyakorlatilag a mai napon ennek a kombinációnak köszönhetem az összes halamat. Egy ízesített tigris magyarószem és a Tornado Popa Pixel mangó. Ide nézzetek! Hú! Hihetetlen szép nyurgaponty. Gyönyörűen mutatja magát a kamerának. Bivaj erősen küzdött, ahogy egy igazi nyurgához illik. Viszlát szépség! Hát a végére értünk ennek a napnak is. Fáradtan, elázva, vizesen, koszosan, de mint egy varacskos disznó. Igen, körülbelül
Szóval azt gondolom, hogy mind a kettőnknek mondhatom, hogy olyan élményekkel, amiket szerintem még egyik korábbi nyári féderes kalandok epizód során sem. Ez nagy peca volt. Ez abszolút vitte a prémet. Tehát olyan mennyiségű és olyan átlagsúly, olyan méretű halakat sikerült fogni, amire szerintem egyikünk se számított. Hát erre legmerészebb álmaimban sem számítottunk. A horgászat végeredménye egyébként az lett, amire az elején is számítottunk már, hogy a nagymagos, masszív, kőkemény, sok etetés az elsősorban a nagy halakat húzta, és ezt meghorgászva az etetés pelletféderkosárral, ott jöttek a nagyobb halak, míg a metódhorgászat egy mozgalmasabb, több kapással járó, aktívabb horgászat volt, még akkor is, hogyha ugyanazzal a csalival horgáztam, ugye a metóddal, mint a Tomi. Pelletféderkosárral, de egyébként a metódféderrel is brutál átlagsúly jött, de hát azért azt meg kell hagyni, hogy a pelletféderes, nagy gombócos, nagy csalis technikánál, aminek a Tomi a mestere, annál jobb nincs arra, hogy a nagy halat szelektáljuk, mi sem bizonyítja jobban, mint ez a két hatalmas ponty itt. Hát igen, meg hát ugye nem is beszélve arról, hogy Amurból is a pelletféderes technikával jött a legnagyobb, egy közel 15 kilós példány, aztán a 20 pluszos ponty, hát meg ez a gyönyörű 13 kiló körüli nyurga, ami utolsóként jött. Elképesztő. Beleborzongok, hogy így rágondolok. Nagyon jó horgászat, annak ellenére, hogy tényleg kaptunk hideget, meleget, de azt gondolom, hogy megérte. Ez a szélsőségek napja volt egyébként, nem csak halfogás szempontjával, hogy a pozitívat mondjuk, de ilyen brutál durva esőt, bár kaptunk minden horgászatunkon, de ennyire még nem. Igen. Tehát itt nehéz volt menekíteni a dolgokat, meg magunkat is. De jó volt ez így. Nem tudom, hogy hol lehet ezt majd még fokozni, minden esetre rajta leszünk. Igen. Nektek meg hasonló élménydús nyári horgászatokat kívánunk, az nem baj, ha kicsit kevésbé áztok el, de fogjatok sok halat. Igen, azt még szerintem érdemes hozzátenni, hogy azért az a két stratégia, amit kigondoltunk ide, illetve azok az újdonságok, amiket most itt ezekkel összefűzve megmutattunk, nagyon-nagyon jól vizsgáztak, nagyon-nagyon biztatóak, úgyhogy szerintem bátran javasolhatjuk, hogy aki kedvet kap ehhez, és szeretne ilyen élményeket magának, azok próbálják ki nyugodtan. Reméljük beválik nektek is. Sziasztok! Sziasztok!